Kifejezetten jól mutatkozott be az idei küzdelem sorozatban eddig a Békés Csaba gárdája. Újonc lévén pontot szereztek a Kispest Honvédtől, aztán derekasan helytálltak az Üllői úton. Igen ám, csak hát egy újonc esetében a pont mindennél fontosabb. Hiába játszik szépen egy csapat, előbb-utóbb, ha nem jönnek az eredmények, akkor elbizonytalanodhat egy társaság. Azt az Újpestet fogadták, amely kétszer döntetlenül játszott. Tehát sem az egyik, sem a másik oldalon még nem volt győzelem az idén. Vancsáé a labda, lövőhelyzet lassan, ez is jó még, Mracskóé, el is lövi, és éppen hogy mellé. Az első helyzet a mérkőzésen. Jónut Kasik felé, ez nagyon jó indítás volt. Szép a csel is, még mindig Kasiknál a labda, jó a továbbítás, és Gróf vetődve védi Vancsa lövését. Mracskó indít, Kulcsár, Milisics keveredett át a túloldalra. Mracskó beközépre, mekkora helyzet volt, Vancsa lőtte fölé. Vancsa még tovább indul a jobb oldalon Árgyelán, jó a lövés, Gróf védi. Vancsa cselezget befelé, vagy próbál meg befelé cselezni. Mracskó ellövi távolról, bizony alaposan meglepett mindenkit, Gróf rajta volt szépen. Kasik szabadrúgása következik a 4. percben. Leragad bizony most Gróf egy pillanatra. Mracskó lövi be egyből középre, megpattanó labda, gól! Mracskó lövésébe beleér, ha jól láttam, Fodor, és az ő lábáról kerül végül is az újpestiek kapujába a labda. 4. perc a második félidőben. Mracskó lövi el a labdát, Fodor hozzáér, ez becsapja az újpesti kapust, és ezzel a góllal vezette át a Békés Csaba. Kulcsár indíthat, és most megzavarodott az Újpest. Szarvas emeli be középre a labdát, Fodor újra helyzetben, ez 11-es. Hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy Stamler mit látott, mert ennél nagyobb 11-es nehéz elképzelni, mint ez volt. Egyértelmű szabálytalanság. Weber a labdával, Árgyalán van mellette. És kezdenek elszabadulni az indulatok. Egy sárga lapot kap Weber, és egy piros lap közben. A Békés Csaba Árgyalán kapja. Igen jó szögből rúghatja a Békés Csaba, Szarvas gól! Ketten is elállták, takarták a labdát a Békés Csabaiak közül. Későn látta meg Gróf. 2-0 a Békés Csaba javára. Gázolás, de tovább mehet a dolog. Tiefenbach tette ki oldalra. Át a másik oldalra Kecskésnek, ő lefejeli, gólhelyzet, éppen hogy fölé fejeli. Az első valamire való újpesti helyzet a mérkőzésen, nem sokat kellett rá várni, 81 percet. Most mutatta magát. Szarvas át a túloldalra. Teljes zavar az újpestieknél, de nagy lövés volt Kasik.